Úgy alakult ez ki, hogy minden emberi tevékenységet az általa előállított eredmény minősít. Ezen belül minden üzleti tevékenységet és állami tevékenységet is az általa létrehozott munkával, vagy bárhogyan létrehozott eredménynek a minősége áraz be. Mondok két példát. A sarki hamburger zabáldának az adja az értékítéletét, és az által tud eredményt elérni a társadalom az emberek szemében, hogy a hamburger milyen ízű, az alapanyagaiból összeállított ízvilág milyen ízű, a tálalással együtt is tekintve milyen benyomást kelt a fogyasztókban. És egy másik példa, a Magyarországon 2010 és 2026 között működött igazságszolgáltatás is az által létrehozott eredmény alapján árazható be, csak éppen ez az eredmény nem más, mint a bírói ítéletek összességébeni és egyenkénti színvonala. Ugyanúgy, ahogy a sarki hamburger zabálda által előállított termék a hamburger minőségénél meghatározó szempont, hogy hogyan működött az a hűtőgép, amelyben a hamburger alapanyag húsait tárolták felhasználás előtt. Ugyanígy volt az egy tényező, a 2010-től 2026-ig Magyarországon működött igazságszolgáltatás számára, hogy az ítéleteket létrehozó bírók mennyire voltak függetlenek. Ilyen értelemben tehát a hűtő, a húsfagyasztó és a bírói függetlenség az ugyanúgy egy tényező csupán, amely az általuk létrehozott termék minőségéhez nagymértékben hozzá kellett, hogy járuljon. Na így most a bírói függetlenség annyiban játszik szerepet, az által a bíróság, az igazságszolgáltatás által létrehozott terméknek a szempontjából, hogy fennállt-e kellő mértékben ahhoz, hogy az igazságszolgáltatás által munkájával létrehozott eredmény, mint az ítéletek összessége, az kellően magas minőségű legyen. Hát a kellő mértékben állt rendelkezésre, az alatt azt érthetjük, hogy volt-e vagy nem volt, ugyanis a bírói függetlenségnek csak ez a két olvasata képzelhető el, tehát hogy van vagy nincs. Nem lehet kicsit vagy nagyon, vagy jobban vagy kevésbé függetlennek lennie egy bírónak. És innen következek el annak nem meglepő megállapításához, hogy amennyiben azt állítja valós alappal Magyarországon politikai vezetőtől kezdve meghatározó véleményformáló médián keresztül a legtöbb közemberig mindenki, hogy Magyarországon a 2010-től 2026-os időszakig hiányát szenvedte a magyar igazságszolgáltatás a bírói függetlenségnek, akkor nem lehet mellőzni annak megállapítását, hogy a függetlenség hiánya, a függetlenségtől való megfosztásnak a ténye, az befolyásolólag hatott a magyar igazságszolgáltatási tevékenység végeredményére, így tehát a megszületett bírói ítéletekre. Mert hogyha ez nincs így, akkor nem világos, hogy a bírói függetlenség hiánya az mi miatt sínylette volna meg, az az eredmény, amelynek a létrehozására a bíróságot a társadalom tartja, és amelynek a létrehozását elvárja tőle. Ha viszont az úgy van, hogy megsínylette, akkor nem világos, hogy mi miatt kíván az eddigi jelek szerint eltekinteni attól az újonnan létrejött Tisza-kormány, hogy az így módon silányabb minőségben létrejött ítéleteknek a káros hatásainak a kiegyenlítésére, enyhítésére, sőt eltörlésére, rendelkezésére álló eszközöket alkalmazza. Az ilyen általam most imént elsorolt nemes és helyénvaló célok eléréséhez szükséges eszköz egy kormány és a kormány többség által meghatározott országgyűlés számára
az általános amnestia vagy közkegyelem alkalmazása. Ha ugyanis azt állítjuk ezzel ellentétben, hogy amiatt nincs szükség közkegyelem alkalmazására, sőt, ellenjavalt is a közkegyelem alkalmazása, mert hogy az elmúlt időszak megszületett bírói ítéletei nem szenvedtek valaki és tartalmi hiányosságokban, így különösen nem kerültek befolyásolásra azáltal, hogy a bírók függetlensége hiányzott volna, akkor mi marad annak igazolására mi nekünk, hogy itt 2010-től 2026-ig, de főként a vége felé, de tudnék róla mesélni, hogy már az elején is, hiányzott a jogállamiság és annak egyik garanciája a bírói függetlenség. Ezek tulajdonképpen kölcsönös garanciái kell, hogy legyenek egymásnak, és hogyha ezeknek a hiányát állítjuk, akkor mi miatt állítjuk, hogy viszont tartalmi szempontból a bírói tevékenységnek az eredménye az nem volt hibás, és fordítva. Azt állítjuk, hogy nem is fordítva, hanem fordított sorrendben. Hogyha azt állítjuk, hogy nem volt hibás, akkor mi miatt állítjuk azt, hogy viszont hiányt szenvedett a bírói hatalmi ág a hibátlan működéséhez szükséges egyik legfőbb garanciális elem a bírói függetlenség tekintetében. Milyen más a társadalmat, vagy akár magát a bírói kart és annak tagjait tisztességtelenül megkárosító, igaztalanul megrövidítő hatásait vagy következményeit lehet a bírói függetlenség hiányának még elképzelni. Lehet erre még az egy megalapozott és igaz válasz, hogy a bírónak az anyagi és elhelyezési és munkakörülményei voltak azok, amelyeknek az elfogadhatatlan hiányosságait eredményezte a bírói függetlenségtől való megfosztottság állapota. Lehet ilyen véleményt kimondani, megfogalmazni, vonatkozó statisztikai tényekkel vagy személyes élménybeszámolón alapuló tényekkel megalapozottá tenni. Ebben az esetben is marad azonban egy kérdésem, hogyha ezekben a problémákban nyilvánult meg a bírói függetlenség hiánya, akkor ennek az orvoslásához miért nem elegendő most utólagosan, akár visszamenőlegesen is olyan anyagi juttatásokkal kárpótolni a sérelmet szenvedett bírói társadalmat, amelyek a korábbi nélkülözéseiknek az időszakát kellőképpen kárpótolnák és kompenzálnák. Miért nem lehet most olyan munkabeosztásokat és anyagi ellenszolgáltatásokat törvényben megállapítani és kötelezővé tenni, és ténylegesen folyósítani, az azért a lényegnél maradva, amelyek így utólagosan jóvá teszik és függetlenné teszik a bírói kart, és az ilyen anyagi vagy munkabeosztási és munkakörülménybeli problémáknak az orvoslását miért nem milyen intézkedésektől reméli az új kormány, hanem ezzel ellentétben a 2026-ig hatalmon maradt és rezsimhű vezetőknek, igazságszolgáltatási magas felső vezetőknek a menesztésétől reméli ezzel ellentétben a helyzet megoldását. Most még legalábbis nem támadó jellegű polémiát kívánok indítani a kormánnyal szemben. Jobb csengése van mostanság ennek a szónak, hogy kormány, mint volt jó pár hónappal ezelőtt. De arra szeretném felhívni a figyelmét, hogy a következetes kommunikáció és cselekvés az nem teszi lehetővé, hogy miközben az igazságszolgáltatás jogállami működésének hiányosságáról beszélnek az előző rezsimnek az évei folyamán, eközben az ilyen működési körülmények között létrejött ítéleteknek az egyébként jogállamokban is bevett és
távoli múltra visszatekintő, következetes gyakorlatát követve nem rendelik el a felülvizsgálatát legalább olyan módon, hogy a közkegyelem minél szélesebb körben meghatározott rendelkezését törvényerőre emelve a társadalom számára meghirdetik, és ténylegesen megadják. Ez a kommunikáció, amit folytatnak, csak ezzel az általam meghatározott cselekvéssel együtt maradhat hiteles. Ha nem írtóznék az idegen szavaktól, akkor azt mondanám, hogy autentikus. De nem, az van, hiteles, önazonos, értékelvű és értéktartó. Csak akkor marad ez a... hát most megint nem propaganda, hanem egyelőre még ez az ilyen értékrendem szerint is egy valóságot bemutató tényfeltárás, annyiban, amennyiben az előző rezsimnek az igazságszolgáltatásába befészkelt, és ügyészként, alkotmánybíróvá, meg legfelsőbb bíróvá kinevezett embereiről. Ezt is megemlítettem a német menedékkérelmemben, hogy itt milyen emberekből tudtak ilyen közjogi tisztségekre kinevezni embereket. Nyilván a maga helyén és felületesen bemutatva azt a kerettörténetet, amelyben az ilyen üldöztetésen megtörtént és történik mindmelyik folyamatosan. Na majdnem itt átkanyarodok egy másik témára, tehát közkegyelem kötelező, amennyiben a bíróság jogállami működését utólag, és egyébként azt mondom mindenkivel együtt, hogy teljes joggal megkérdőjelezzük.